az állatvontatást. This thing comes from Ukraine. Ez a lelet Ukrajnából származik. This is carbon 14 dated, so the dating is reliable. Izotópiás vizsgálattal határozták meg a korát, tehát nem egészen pontos, de megbízható. A lot of Hungarians say that this is older. Sok magyar azt mondja, hogy ez még régebbi. But they don't have the carbon dating. De nem vizsgáltatták be. And anyway, this is not considered to be important. Tehát ezek szerint nem is fontos. Again, this map was not made by an Hungarian. Ezt a térképet nem egy magyar készítette. This map was made by Irenaeus Matusik. Ezt a térképet Irenaeus Matusik készítette, nem magyar. Next. Approximately at the same time, 4000 BC, some centuries earlier or later, körülbelül ugyanebben az időben, Krisztus előtt 4000-ben, vagy néhány századdal előtte vagy utána, somebody invented bronze, approximately in the same area. Valaki feltalálta a bronzot ugyanebben a régióban. This comes from a book of John Dayton. Ez John Dayton könyvéből származik ez a térkép. Is it possible that every time I want to know something about the history of the Hungarians, I must consult foreigners? Lehetséges az, hogy bárki, aki most szeretne tudni valamit a magyarok történetéről, az külföldi könyvekbe kell ezt kutassa? Of course. The Hungarians were in Jugra. They were barbars at this time. Tudjuk, hogy a magyarok Jugriába voltak ebbe az időbe, és barbárok voltak. Next. We are now around 2000 BC. The Indo-Europeans, the Semites, attack this area. They take Mesopotamia. They start coming to Tripilia. They destroy the Tripilia civilization. Pannonia is what remains of the previous civilization. 2000-ben járunk Krisztus előtt, az indo-európaiak, a szemiták meg előzönlik ezt a térséget, Tripoljébe eljutnak. Again, Pannonia is in the middle of it. Ők kezdik itt a civilizációt, természetesen Magyarország ennek a területnek a közepén van. These are the typical artifacts that characterize this area. Ezek olyan leletek, amik ezt a területet jellemzik. At this time. Ebben az időszakban. What must be said is that all these things, so let's say most of these things, were made in the territory of what is now Hungary. Nagyon fontos megjegyezni, hogy ezeknek a dolgoknak a többsége, vagy szinte az összes a mai Magyarország területén készült. And they were exported in this area, what is now Germany and Poland. This line actually represents the most northern limit of the manufacturing of these artifacts. Erről a területről vitték el őket Németországba vagy Lengyelországba. Ez a felső piros vonal az, amelyik mondjuk a határát képezi annak, ahol még készültek ilyen leletek. Tehát a piros vonalon belül készültek, de elterjedtek azon kívül is. This spiral bracelets were still used, and they were the same, no doubt, by people in the north of Europe,
between 800 AD and 1200 AD. Ezek a spirálkarkötők, ezeket használták, természetesen ma is használják, de ezeket körülbelül Krisztus előtt 800 és Krisztus után 1200 között készülhettek. Okay, next. So the Indo-Europeans arrived also in Europe. Tehát az indo-európaiak megjelentek Európában. Where do you think that the Indo-Europeans went first when they moved? I will tell you. They went to rich areas. És mit gondolnak, hova mentek először? Természetesen a gazdag vidékekre. Like the Tsigani. Mint a cigányok. Their culture is very similar. Their ancient culture. Az ő kultúrájuk, az ő régi kultúrájuk nagyon hasonló volt. Today they say that their culture is the best in the world. Manapság úgy tartjuk, hogy az övéké a legfejlettebb, legjobb kultúra. These Indo-Europeans moved looking for rich areas from where a scholar of the Academy of Sciences of Russia says that could be extracted large tributes. This is where they went. Az indo-európaiak a gazdag területekre mentek, ahogy egy orosz tudományos akadémia tudósa fogalmaz, oda, ahonnan hasznot tudtak húzni belőle. After having destroyed Tripilia, they entered the Carpathian Basin, and around 1200 they became the majority in the Carpathian Basin. Miután a tripoljai kultúrát teljesen tönkretették, megérkeztek a Kárpát-medencébe, és 1200 körül már ők lettek a domináns kultúra. Before that time, the Hungarians who lived in the Carpathian Basin buried their dead. Azelőtt a Kárpát-medencében élő magyarok elvándoroltak ennek. Temetkeztek, bocsánat. When the Celts become the majority, people in this area start becoming incinerated. Amikor viszont megérkeztek az indo-európaiak, akkor hamvasztani kezdték a halottaikat. At this time, the Hungarians start a diaspora. Ebben az időszakban a magyarok elkezdtek terjeszkedni, elkezdtek elvándorolni innen. They leave the Carpathian Basin, some of them go to the north, some others to Britannia, others to Pannonic Iberia. This area, egyesek északra, mások Britannia fele, mások Pannonibéria fele vándoroltak. The Indo-Europeans have another term for this area. They call it Celtiberia, Celtiberia. Az indo-európaiak Keltibériának hívják ezt a területet. These people were not Celtiberian because they did not incinerate their dead. Ezek az emberek itt soha nem voltak keltaibériaiak, hiszen ők soha nem hamvasztották a halottaikat. And because the same artifacts archaeological artifact that has been found here, és mivel ugyanazokat a leleteket találtuk meg itt is, have been found here and here. Amiket itt, a Terra Mare területén, és itt is megtaláltunk a Kárpát-medencében. These people who were fleeing the Celts and coming from the Carpathian Basin. Ezek olyan emberek voltak, akik féltek a keltáktól, és a Kárpát-medencéből jöttek ide. The design that I